Mit adhatok? Oldalas. Oldalas? Gyönyörék vannak. Mindig is egy minőséget képviseltünk, illetve szeretnénk a legjobb minőséget adni a vásárlóinknak. Ez a folyamat azt gondolom a bio felé egy-két évvel ezelőtt elindult már, amikor is bevezettük az üzletbe a szürke marhahúst. Ezt csatárpusztáról vásároljuk. Ugyanezek nem bio-certifikált állatok, tehát nincs ez a certifikációjuk, viszont szabad tartásban tartják őket, tehát közel állnak ehhez a dologhoz. És innen jött gyakorlatilag, ahogy mentünk az úton, ez a biosertés. A földünkön nem használunk műtrágyat, nem vegyszerezünk, a disznóknál nem használunk semmi antibiotikumot, nem használunk hormont, a elég kifutó van a disznóknak, majd a helye bent az istálóban, és sok alom van, mi stresszmentesen dolgozunk, ahol meg tudjunk előzni azt, hogy nincsen betegségek a disznóknak, nincsen hasménés a malacoknak, nem kell semmiféle antibiotikum, ilyenek használni. Csak a saját takarmányunkat használjunk, hogy tudjunk biztosan, hogy ez biotakarmány, még az a takarmány nem kapott semmi vegyszert. Hagyományos technológiával készítjük ezeket is, ugyanúgy, ahogy a saját füstöltermékeinket készítettük ezidáig is. Elmentünk itt is egy egészségesebb irányba, azáltal, hogy nitritmentes termékeket állítunk elő. Tehát a füstöltekből a teljes paletta megtalálható, úgy a sonka, a füstölt tarja, a füstölt házi kolbász, és sorolhatnám füstölt csülök, ezek a termékek. Illetve tervezzük szilveszterre egy biosertés virslinek a bevezetését, és azt gondolom, hogy folyamatosan állítunk elő újabb termékeket a biosertés húsból. Hát az útnak az elején vagyunk, de azt gondolom, hogy jó irányba tartunk. Fontosnak tartottam, hogy a sertést a helyén kezeljük. Hagyományos alapanyag, igen, hagyományos ételek, receptek, igen, ahogy készült kocsonya is belőle. A kocsonya megmaradt részeiből, bőrkékből, fejrészéből, körömből összepréselve egy rántott sertéslábat csináltunk, amit tormás, céklás majonézzel kínáltunk, tehát újszerűen is lehet alkalmazni. Én próbáltam a rántott húst, amit viszonylag sokszor eszünk egyébként is, de egy biohúsból megállapítható, hogy omlós a hús, és a szerkezete viszont tömör, nagyon laktató. Elhivatott hentes família, és Zolinak 3 gyermeke van, családja van, és úgy gondolja, hogy ez a család szempontjából is nagyon fontos, és ha a családnak fontos, akkor fontos a körülötte élőknek, és így tudja a szakmájával segíteni azt, hogy egészséges társadalom nőjön fel. Hogy kiknek ajánljuk ezeket a termékeket, mindenkinek, akik szeretnének egy kicsit egészségesebben táplálkozni, illetve akik szeretik tudni, hogy mi kerül a család asztalára.